2016-ban az LG frissítette teljes TV kollekcióját, melynek az egyik legújabb tagja és abszolút közönségkedvenc jelöltje ez az 55 colos UH770-es típusú televízió. Erről a tévéről érdemes tudni, hogy nem csak a képátlójával, ami 55 coll, nem csak ezzel tarthat számot a figyelmünkre, hanem az elmúlt évben megjelent, illetve kifejlesztett szolgáltatásokkal és új technológiákkal is, amelyeket mind belezsúfolta az LG. Gondolunk itt például rögtön a felbontására, ami egy Ultra HD felbontás. Ez a 4K azt jelenti, hogy a Full HD-nál 4-szer nagyobb felbontást élvezhetünk. Itt a WebOS-nél a 3.0-as rendszerről van szó, amelyben a már meglévő szolgáltatások mellé bejött néhány olyan dolog, amit mindenképpen érdemes megmutatni. Itt az egyik az a Multiview, amivel képes megcsinálni a tévévezérlése azt, hogy egyszerre több dolgot is nézhetünk. Tehát például megy az adás, és közben nézhetünk egy Blu-ray filmet egy külön részében a tévének, hiszen 55 collon már azért elég sok minden elfér, illetve például böngészhetünk tévézés közben, és így ez a second screen opció is megvalósítható egyetlen eszközzel. Mindehhez a Magic Remote-nak a legújabb verzióját kapjuk, ami itt látszik is, hogy a kurzor mozgatása megmaradt a már ismert módon. Elég a távirányítóval nagyjából a tévére céloznunk, és a beépített mozgásérzékelőknek köszönhetően pontosan tudunk pozícionálni a tévének bármely pontjára. A Magic Remote extrája még az, hogy újabb gombokat is kapott, hogy még gyorsabban, még egyszerűbben elérjünk bizonyos funkciókat, és természetesen megmaradt a hangalapú vezérlés is, így a távirányítóba épített mikrofonnal parancsokat adhatunk a beszédünkkel is a tévének. Az LG WebOS menüje az maradt a régi, és meg kell mondjuk, hogy ez továbbra is az egyik legjobban használható, kézre álló, tökéletes rendszer, ahol nagyon sokféle szolgáltatást érhetünk el a beépített applikációbolton keresztül. A WebOS 3.0 további újdonságai még a Dolby Vision HDR, amit Netflixen keresztül már el is érhetünk és ki is használhatunk. Itt sokkal nagyobb kontrasztot, sokkal szebb fényerőt, sokkal szebb képet kapunk. Emellett hozzá kell tennünk, hogy a beépített hangszórók is nagyon jó hangminőségre képesek ezzel a tévével. A panel az IPS, és természetesen ezt is az LG fejlesztette, és sikerült mindezt az 55 collt úgy belezsúfolni ebbe a tévédobozba, hogy a vastagsága az nagyon-nagyon kicsi a tévének, így falra szerelve szinte beleolvad a falba. További újdonságai még a Magic Zoom például, ami egy olyan különleges technológia, hogy be tudunk zoomolni az éppen vetített videóba vagy tévéadásba, és azt is meg tudjuk neki adni, hogy az a zoomolás az éppen hány százalékos legyen. Itt, hogyha egyes részeket például nem látunk rendesen a tévén, vagy szeretnénk kinagyítani, akkor meg tudjuk azt csinálni, hogy kimerevítjük az adást, tehát az élőadást is képes megállítani az USB 3.0-án, illetve a 2.0-án hozzácsatlakoztatott USB tárolóval, megállítjuk az élőadást, és bármikor belenagyíthatunk, visszatekerhetünk bele, egyes részeket elmenthetünk, úgyhogy nagyon-nagyon érdekes és nagyon olyan új funkció, ami valóban hasznos lehet egy feliratnak az elolvasására, illetve egy bizonyos apró részletnek a jobb megfigyelésére. Az LG 55 UH770-es TV minden modern bemenetet, illetve csatlakozást megkapott, így a 3 HDMI-n és a 3 USB-n kívül Ethernet csatlakozót is találunk a hátlapján, illetve természetesen a Wi-Fi vezérlő is beépítésre került, így nem lesz problémánk csatlakoztatni az internethez. Ha pedig abban gondolkodunk, hogy a hamarosan következő, illetve a elég népszerű adásokat, nevezetesen a sportadásokat szeretnénk megnézni, akkor biztosak lehetünk benne, hogy a gyors mozgást is tökéletesen elmosódás nélkül fogjuk látni.
köszönhetően a TrueMotion 200 Hz-es technológiájának.